Köszöntöm nézőinket! Önök a minden hétköznap jelentkező Szentendre Ma hírmagazint látják. Következzenek kiemelt híreink röviden. 30 perc alatt elfogták. Egy 52 éves nő korábbi főnökétől lopott el több mint 1 millió forintot. NAV. Új szabályozás a diákmunka és az online kereskedelem területén. Hőségriadó. Péntek éjfélig tart a riasztás. 30 percen belül elszámoltatták a szentendrei rendőrök azt az 52 éves nőt, aki a gyanú szerint egy fa tövébe ásta el a lopott pénzt. Egy diósdi férfi tett feljelentést a szentendrei rendőrkapitányságon 2021. július 2-án délután. Elmondta, hogy a helyi vendéglőjében időzött, amikor egy korábbi alkalmazottja kéreckedett be az étterembe, a mosdót szerette volna használni. Az 52 éves asszony dolga végeztével megállt a kasszánál, a jól ismert pult fiókját kihúzta, majd magához vette az abban lévő több mint 1 millió forintot és kisétált az étteremből. A helyi rendőrök a bejelentést követő 30 percen belül már a kapitányság épületében vonták kérdőre a tajítótfalui K. Tibornét. A nő gyanúsítotti kihallgatásán panasszal nem élt, részletesen vallott a rendőröknek. Tettére a magyarázata mindössze annyi volt, hogy nem lopni tért be a vendéglőbe, a szándék csak ott, a helyszínen alakult ki benne. A kihallgatást végző rendőrnek elmondta, hogy a pénz egy részét a közeli erdőben egy fa tövéhez rejtette, a többit pedig hazavitte. A nyomozók felkutatták a helyszínt és kiásták a több százezer forintot, a nő lakásában megtalálták a maradék összeget és hiánytalanul visszaadták a jogos tulajdonosának. A nő ellen a szentendrei rendőrkapitányság vizsgálati osztálya lopás büntettének megalapozott gyanúja miatt folytatja le további eljárását. Új szabályozásra kell figyelni a diákmunkát vállalóknak, változott az online kereskedelmi adózás. Ezekről a módosításokról is beszél többi között Salgó Attila, a NAV Pest megyei adó- és vámigazgatóság sajtóreferense. Felnőttnek számítanak a közteherviselés szempontjából a nyári munkát vállaló diákok. Bejelentésükre, adózásukra a diák szövetkezeten keresztül vállalt munka kivételével ugyanolyan szabályok vonatkoznak, mint más munkavállalók esetében. Be kell őket jelenteni, és neki pedig adózniuk kell, mint minden más munkavállalónak. Ehhez ugye szükségük van egy adóazonosító jelre, és akinek nincs, vagy esetleg elvesztette az adókártyáját, ezt a nyomtatványt, amit be kell nyújtani ehhez a NAV-hoz, mert online is meg tudja tenni akár egy okos eszközről. A NAV munkatársa három fontos dologra hívja fel a munkát vállaló diákok figyelmét, amikre érdemes odafigyelni. Megállapodás előtt célszerű a munkáltatót ellenőrizni a NAV honlapján. www.nav.gov.hu-n van egy olyan, hogy adatbázisok rovat, és ott meg lehet nézni, hogy a cég, ahova jelentkeztünk, be nem jelentett alkalmazottat foglalkoztató-e, ugyanis hát itt értelemszerűen kockázatos munkába állni. A második aztán még fontosabb, hogy javasoljuk, hogy minden munkavégzés forma esetében kössenek szerződést a diákok, hisz akkor le tudják írni, hogy mennyiért, pontosan mit várnak el tőlük. Ugye a munkáltatónak ugye be is kell jelentenie, és ami ugye a diákok szempontjából talán a legfontosabb, hogy nekik is jár a arányosítva is akár a minimálbér. Tehát az azt jelenti, hogy a napi 8 órás foglalkoztatásnál a jelenleg bruttó 167.400 forintot mindenképpen meg kell kapni a diákoknak. A diákok szülői engedéllyel 16 éves koruktól dolgozhatnak, de szünidőben már 15 éves nappali tagozatos tanulók is vállalhatnak munkát. A diák munkával szerzett jövedelem is adóköteles, néhány foglalkoztatási formát kivéve. A személyi jövedelemadó mértéke 15%, amint a munkaadó adóelőlegként vonna a diák bruttó jövedelméből. Itt létrejön egy biztosítási jogviszony is, amit lehet ellenőrizni akár ügyfélkapun keresztül is, hogy bejelentette a cég, illetve utólag is nagyon fontos, hogy az összes jövedelemről, illetve a közterhekről igazolást kell kiállítani a munkáltatónak, és igaz, erre van idő, mert ugye 2022. január 31-ig legkésőbb átadni a diákoknak, amit javaslunk is, hogy őrizzenek meg a tanulók, mert ez hasznos lesz a NAV által készített 2022-es személyi jövedelemadó bevallás tervezet ellenőrzéséhez. Vannak olyan esetek, amikor nem kell járulékot fizetni a diák munka után. Vannak itt is
kivételek, hogy mondjuk egy gyakori példát mondjak, a filmipari statiszta vagy, aki háztartási munkát vállal, tehát mondjuk takarít, kertészkedik, ott nem kell sem esziát fizetni, nincsen járulék, és akkor értelemszerűen bevallása sincs. Tehát vannak ilyen bizonyos foglalkoztatási típusok, ahol nem kell adót fizetni, illetve hát még ugye az iskolaszövetkezeteket szoktuk említeni, ott viszonylag sokan vállalnak munkát, és ők közösen képviselik a diákok érdekeit, plusz annyi előnye is van, hogy járulékot nem kell fizetni az esetben, ha iskolaszövetkezet tagjaként dolgozunk. A szakember további változásokra is felhívja a figyelmet. Módosult az Európai Unió szabályozása 2021. júniusától. Szigorúbbá válnak az ellenőrzések a határoknál, ami az eddig is érvényben lévő 10.000 eurós értékhatárt illeti. Aki 10.000 euró vagy más valutában ezen egyenértékű összeget tart magánál, annak be- és kilépéskor ezt jelentenie kell a vámhatóságnál. Annyi a változás még, hogy ebbe a 10.000 Európa nem csak a bankjegyek és a pénzügynek számítanak bele júniustól, hanem a csekkek, illetve a, úgy fogalmazok, hogy bármilyen aranytartalmú dolog, tehát aranyszemcsék, aranyérmék, minden ilyesmit be kell jelenteni. Az online kereskedelemben két lényeges változás lép életbe júliustól. Az Európai Unión kívülről érkező 22 eurót meg nem haladó értékű áruk áfamentessége megszűnik, de az áfa fizetés egyszerűbbé válik. Eddig az volt, hogy a 22 euróig, ha árut rendeltünk, akkor áfát nem kellett fizetni, 22 és 150 euró között pedig vámmentes volt. Mostantól pedig a 150 eurótól lesz vámmentes a kivitel, de minden után kell áfát fizetni. A másik változás az e-kereskedelemben a könnyítések bevezetése. A jövőben kevesebb adatot kell majd megadniuk az ügyfeleknek az import árunyilatkozaton a NAV-nak. A 150 eurót meg nem haladó értékű küldeményeknél, mely csomagoknál ezután két új lehetőség is kínálkozik az áfa fizetésre. Az egyik lehetőség, hogyha az unión kívülről rendelek árut, mondjuk online, akkor én már a vásárláskor megfizetem az eladónak a termék árfáját, és nincsen semmi más dolgom ezzel. A másik lehetőség, hogyha az eladó ezt nem akarja beépíteni, akkor az úgynevezett futár, tehát a szállítmányozó szedi be majd tőlem a rendelésnél ezt az összeget, ő vallja be, és ő fizeti meg. A harmadik lehetőség, amikor sem az eladó, sem a fuvarozó nem alkalmazza ezeket a könnyítéseket, akkor az áfát sajnos nekem a megrendelőnek kell befizetnem a behozatali vámeljáráskor. Itt szoktam azért, vagy szoktuk azért felhívni a figyelmet arra, hogy január 1-e óta az Egyesült Királyság sem az Európai Unió része, tehát honnan rendelünk valamit, akkor ugyanezek a szabályok érvényesek. Az adóhatóság arra kéri ügyfeleit, hogy aki a változásokkal, szigorításokkal kapcsolatban bizonytalan, azt tájékozódjon, informálódjon a NAV honlapján, illetve telefonos ügyfélszolgálatain. Hőségriadó van érvényben. Az országos tiszti főorvos szerda 0 órától péntek éjfélig rendelt el a hőség miatti legmagasabb, harmadfokú intézkedést. Hőségriadót akkor rendelnek el, ha a napi középhőmérséklet legalább 3 egymást követő napon eléri, vagy meghaladja a 27 Celsius fokot. A Nemzeti Népegészségügyi Központ és az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság közös közleményben felhívták a figyelmet arra, hogy a nagy melegben mindenki fogyasszon több folyadékot, lehetőség szerint vizet, kerülje a kávé, az alkohol, a magas koffein és cukortartalmú üdítők, valamint a zsíros ételek fogyasztását. Azt kérték, 11 és 15 óra között lehetőleg senki ne tartózkodjon a tűzőnapon. Figyelmeztettek arra is, tűzőnapon parkoló autóban még néhány percre se hagyja ott senki a gyermekeket, a házi kedvenceket. Ha bárki ilyet lát, azonnal hívja a 112-es segélyhívószámot. Kiemelték, hogy ilyenkor ajánlatos több órán át légkondicionált, hűtött helyiségben tartózkodni. Szentendrén a nagyobb áruházakban tehetik ezt meg.
Nyári napközis táborok várják a 6-12 éveseket a Szentendrei Skanszenben. Kihasználva a hely jellegzetes adottságait, szórakoztató és nagyszerű szabadidős tevékenységeket biztosít kicsiknek és nagyoknak egyaránt. Az előző héten a 7-7 tábort látogatta meg a stábunk. A 7-7 tábor 9 héten keresztül várja a 6-12 éves korosztályt. A gyerekek a turnus ideje alatt megismerkedhetnek a paraszti munkával, kézműves foglalkozásokkal, mozgásos, dramaturgikus játékokkal. Évek óta rendezünk 7-7 tábort, és hál' Istenre azt tapasztaltuk, hogy egyre népszerűbbek a táboraink, ezért az idei évben több turnust indítottunk. 9 turnusban jönnek hozzánk a gyerekek az idén nyáron. Ez az első hét, amikor nálunk táboroznak a 6 és 12 év közötti kicsik, és egészen augusztus végéig, augusztus 27-éig várjuk még a gyerekeket. Van még jelentkezési lehetőség, úgyhogy érdemes folyamatosan figyelemmel követni a honlapunkat, a www.skansen.hu-t. Ott lehet tájékozódni, hogy melyik az a turnus, melyik az a hét, ami betelt, és melyik az, amire még várunk gyerkőcöt. A nyári tábor idén is nagyon népszerű, a legtöbb turnus már betelt. A gyerekek különböző hagyományőrző tapasztalatokkal gazdagodhatnak. A skanzen pajtái, csűrjei, atmoszférája nagyszerű helyszínt jelentenek esős és meleg időben egyaránt az élményszerzéshez. Tényleg nagyon népszerűek, rengeteg a visszajáró gyerek, nagyon sokan jönnek úgy, hogy keresik konkrétan a táborvezetőket, és szerencsére nagyon sok újat is hoznak magukkal, új osztálytársakat, új testvéreket, ismerősöket, és évről évre többen vagyunk, úgyhogy az idei évnek is az a jellemzője, hogy már több mint 30 gyerek van egy-egy turnusban, ezért van, hogy ki kellett tenni a betelt táblát, de valószínűleg a programok és a maga a skanzennek a környezete az, ami ide vonza hozzánk őket. A tábor vezetői minden héten új foglalkozásokkal, tematikával színesítik a programokat. Ehhez elengedhetetlen a múzeum légköre, ahol szabad területek, a kertek, rétek, erdő és a patak lehetőséget adnak a játékos feladatok lebonyolításához. Az alapját minden turnusnak természetesen a skanzen jelenti, a gyönyörű természeti környezet, a régi házak és a paraszti kultúra, de azért minden tábori turnusnak megvan a maga specialitása. Ez a tábor, ahol éppen vagyunk, ez egy kincskereső tábor, úgyhogy erre építettük fel a heti tematikát. Kincses ládát készítettünk, és minden nap gyűjtünk bele valamilyen kincset, valamilyen szép emléket. De lesz népmesékkel, népdalokkal foglalkozó tábor, gasztronómiát kiemelő és az ökológikus gondolkodást is felerősítő táborunk. Nagyon jó itt mindenki, meg egy-két perc múlva már össze is lehet itt barátkozni mindenkivel, meg lehet mindenkit ismerni egy-két nap alatt is. Nekem vannak barátaim itt, igazából volt, aki még 2 éve volt is barátom, tavaly nem találkoztam vele, olyan barátom is van itt a táborban, de igazából az egész csapat nagyon jó. A skanzen munkalehetőséget biztosít azoknak a diákoknak, akiknek 50 óra közösségi szolgálatot kell teljesíteniük. Az iskolások az előző évekhez képest most nem táborozóként vettek részt a turnusokban. Igazából nekem kb. Ugyanolyan, mint a táborozónak lennék. Itt nyilván oda kell figyelnünk a gyerekekre, hogy ne menjenek bele az árokba, ne törjék ki anyagukat, meg mindig, hogy legyen víz náluk, ne hagyják el a cuccaikat. De nekem alapvetően kb. Olyan, mint ami én is táborozó lennék, szóval én jól érzem magamat, és legalább ugye kicsikkel is tudok foglalkozni. Hát a nehézség az nekem ugye mindenféleképpen az már szerintem jobban megy, de kicsit ugye hozzá kellett szokni nyilván, hogy nagyon sok a kisgyerek, és nekem tehát kisebb testvérem sincs, szóval nem vagyok tehát így nem találkozok minden nap ilyen korosztályú gyerekekkel, viszont szerintem alapvetően nagyon jó, hogy napról napra jobban feloldódnak a gyerekek, és hozzászoknak így a nagyobbakhoz is, és tényleg jól lehet most már így beszélgetni velük, meg szerintem ugye a programok így nekünk is azért tudnak érdekes lenni, úgyhogy szerintem az azért jó, hogy nem csak így munkaként tekintünk, hanem azért valamennyire szórakozásként is erre a helyzetre. A közös programok után kellőképpen elfáradnak a gyerekek. Tényleg fárasztó a kánikula önmagában is, hogyha nem is csinálunk semmit, hanem csak henyélünk, akkor is elfáradnak a gyerekek, viszont azt vettük észre, hogy a programok annyira lekötik őket, hogy tényleg reggeltől 8 órától egészen a program zárásáig, 4 óráig, 5 óráig folyamatosan pörögnek, és folyamatosan van kedvük. Vegyítünk egy kicsi kézművességet, egy kicsi főzőcskézést, éppen ma cipót sütöttünk a gyerekekkel, és ehhez kapcsolódóan most a vízimalomnál állunk, ahol megnézik a malomműködését,
működését, őrölnek, kézimalmot próbálnak, csépelnek, tehát nagyon változatos a program, találnak benne a fiúk is olyat, ami a kedvükre való, és a lányok is. Úgyhogy szerintem ez lehet a titka. A 6-12 éves gyerekek mellett az idősebb korosztály számára is van lehetőség részt venni a táborokban, különböző integrált programokon. A hetet hét táboraink 6-tól 12 évesekig szólnak, és arra gondoltunk, hogy aki már betöltötte a 12. életévét, neki is legyen valami, amit kínálni tudunk. 13 év fölött, de egészen felnőtteknek és nyugdíjasok is akár csatlakozhatnak hozzánk. Ez egy intergenerációs tábor. Fazekas tábort hirdetünk majd augusztusra, erre is még várjuk a jelentkezőket. A hetet hét tábor augusztus végéig várja a jelentkezőket a Skanzenben, melynek egyedi lehetőségeit kihasználva tartalmas és szórakoztató programok kavalkádja garantált mindenki számára. Végül a várható időjárásról. Sok napsütésre, száraz időre készülhetünk csütörtökön is. A déli délkeleti szél a Dunántúlon többfelé megélénkül, északnyugaton erős viharos lökések kísérhetik. Tetőzik a hőség. Hajnalban 18-24 fok várható, délután pedig 33-39 fokig melegszik a levegő. Adásunk végén következzenek legfontosabb híreink még egyszer röviden. 30 percen belül elszámoltatták a szentendrei rendőrök azt az 52 éves nőt, aki a gyanú szerint egy fa tövébe ásta el a lopott pénzt. Új szabályozásra kell figyelni a diákmunkát vállalóknak, változott az online kereskedelmi adózás. Hőségriadó van érvényben. Az országos tiszti főorvos szerda 0 órától péntek éjfélig rendelte el a hőség miatti legmagasabb, harmadfokú intézkedést. Ez volt mai hírmagazinunk, a Szentendre ma. Híradóval legközelebb holnap este 7 órakor jelentkezünk. Ne kapcsoljanak el, nézzék továbbra is a TV Szentendrét, mert hamarosan kezdődik Testőr című magazin műsorunk. Folyamatosan friss hírekkel, információkkal várjuk Önöket weboldalunkon, a szentendre.media.hu/TV Szentendrén. A közösségi oldalakon is megtalálhatóak vagyunk, csatlakozzanak hozzánk ott is. A munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra!